Kapuba. Jön egy újabb ívelés, jön Jova, Dorian Babunszki, üres a kapu, gól! Jova Levente újabb hibájából kap gólt a Vasas. Na vajon a következő meccsen is az ő nevével kezdődik-e majd az összeállítás? Mellé öklözött gyakorlatilag a vendégek kapusa egy nagyon lágy, lassan érkező ívelésre, és Dorian Babunszki bekotorja az egyenlítő gólt. Van. Ferenci zárkózik. Sós a bal oldalon. Sós beközépre, Babunszki gól! Tegyük hozzá, Sós mintaszerűen kanyarította középre a labdát. 5 méterről nem okozott gondot. Mance indulna. Szappanos, Babunszki, üres a kapu. Babunszki emel, benn is van. Jön, és nagyon rosszul, hát odarúgja az ellenfél mellére. Ezért pedig nem lehet visszaérni. Sem Szappanosnak, sem a védőnek. Nagyon jól fölismeri a lehetőséget Babunszki, és ballal. Ennél is többet, de a negyedik legtöbbet a Kisvárda 34-et, és ugye sokat is kaptak. Ezért váratlan a 0-0 egyelőre. Na de majd most Kiziridis középre teszi, ott a lövés is bemegy. Petkovics csak hozzáérni tud, vezet a Debrecen. Itt van ez az indítás rögtön. Les nem volt a túloldalon, Leoni ragad be. Nézett is a háta mögé, hogy Inte az asszisztens. Ez pedig egy remek külsővel betett labda középre. És Dorian